És a következő számmal szeretnék kedveskedni a Dadokincsó testvéremnek, szeretném neki is megköszönni, és természetesen a stábnak, hogy én is itt lehetek, és részt vehetek ebbe a műsorba. Megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek, úgyhogy a következő szám nektek szól, az Égé Zolinak sok szeretettel, és mindenkinek. Tamen baktáli! Alom, alom,